Jó napot kívánok! Könyves bűvésztrükköt fogok megmutatni most. Kinizsi Pál című könyv, belelapozok, kinyitom a 76. oldalon, csak úgy. Igen, 76, önök is láthatják. Lesz egy segítőm, itt van 3 számkártya, mind a két oldalán számok vannak, ennek is. Semmi különös. Légy szíves, húz egy számkártyát, és válasz ki róla egy számot. És add hozzá a mögötte lévőt. Megvan. Ez a 76. volt. Igen, az volt. Alapszerűen, itt van. Rendben. Következő. Húzz egyet, ugye ezt már húztad, ezt ide külön rakjuk. A zöld és a narancsárga. A zöld, rendben. Ugyanúgy add hozzá egymást. Megvan. Igen. Ugye a 46. volt. Igen, az volt. És én ezt így meg is mondom, hogy könyv olvasott alapján, mint belegondolok, akkor a 46. szó az a nem volt. A nem, az a szó, hogy nem. Ezt megszámoljuk. Hányadik? Ugye 1, a lakomát. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, és a 46, ugye a nem, ott van nem, 46, nem. Rendben, és jöhet az utolsó számkártya. Légy szíves, ezt ide tesszük. Ugyan csináld meg, ez ugyanaz. Megvan. Igen. És belegondolok, ez a 16 volt. Igen, az volt. És ugye én ezt elolvastam, ezt a könyvet, és akkor ha belegondolok, a 76. oldal, 16. szava a szökőkútban. Az a szó, és ugyanezt meg is számoljuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 szökőkútból. Bocsánat, túlmentem egyel. Szökőkútból. Igen. És akkor ugye nagyon jó könyv. És köszönöm szépen a figyelmet. Jó napot kívánok. Ja, és még van egy könyvajánlásom. Ezt ilyen bűvész megszállott gyerekeknek ajánlom. És veszem. Harry Potter. Ez egy nagyon jó könyv. Belelapozok. Ugye itt a 76. oldal, az egy ilyen kisebb kicsit nagyon kicsi része.
76, itt pedig már majdnem a fele ennél a könyvnél. Na de ezt majd megtudjátok a következő részben, akkor ugyanezt a trükköt fogom előadni, csak egy másik könyvvel. Köszönöm a figyelmet, és ti is tanuljátok meg ezeket a trükköket.